Kérem alássam, mielőtt elkezdjük ezt a videót. Azt vettem észre, hogy kicsit nehézkes mostani gépeken beállítani a hangot ennél a játéknál, ugye a Seek and Destroy-ról van szó. Úgyhogy megmutatom, hogy nálam milyen a beállítás, mert nagy nehezen sikerült kiküszöbölnem ezt a hibát. Azért nem akartam hang nélkül játszani vele. Meg azt vettem észre, hogy másoknál is följött ez a probléma, akik ugye DOSBoxon, modern oprendszeren akarják játszani. Hát ez sajnos megesik. Szóval Sound Blaster AVE és 220 Sport 7-es IRQ, elméletileg ez az, ami okozza a problémát, tehát az IRQ szám. Úgyhogy az olvasta valahol, hogy 7-es IRQ-zi megoldja, nálam is megoldotta. DMA Channel ez 5-ös, Ultra High Mixing Quality, és akkor kész. Elméletileg, még egyszer mutatom, Sound Blaster 16, AVE 32, 220 Sport, 7-es IRQ, 5-ös DMA Channel és Ultra High Mixing Quality, ezzel működik nálam, tehát Windows 11-en, DOSBoxon. Úgyhogy aki esetleg ilyen problémába botlott, azt próbálják ki mindenképpen ezt. És akkor mehet a játék. Na, hellóztok mindenkinek, hát az van, hogy ma van a születésnapom, úgyhogy gondoltam játszok valami olyannal, ami így sok szép emléket fölhoz. Általában ez ugye régebbi játék szokott lenni, egyszer már, hát nem is tudom, hogy 3 évvel ezelőtt streameltem pont ebből az alkalomból egy Midtown Madness 2-s végigjátszást. És arra gondoltam, hogy miért ne játszanánk végig a másik nagy kedvencemet, a Seek and Destroy-t. Mert hogy ezt a játékot is imádtam régen. Ez egy 96-os, eredetileg Amigára megjelent, hát alapvetően helikopteres játék, de egyébként lehet tankkal is menni benne, azt minden meg is látjuk. Ez ilyen fölülnézetes lövöldözős játék. És egyébként még régebben volt róla Let's Play csak úgy rész is. Úgyhogy azt érdemes megnézni, mert arról így, abban így még úgy mesélek a játékról, hogy mit kell tudni róla, meg ilyesmi. Szóval most csak egy ilyen végigjátszás féleség lesz. Hát remélem, hogy rövid időn belül végig is tudom vinni, nem úgy, mint általában a végigjátszásokkal. Sajnálat. Úgyhogy, mondom, hogy kezdjük is el. Szépen. Mission 1, Heatwave, Operation Heatwave. És akkor kapunk egy leírás mindig a küldetésre. És mi ez a szaggatás? Az egértől elkezd szaggatni, ez mondjuk érdekes. Szóval, hogy két tudós kell megmenekíteni az ellenséges bázisból. Meg vigyázni kell ugye a légvédelmi cuccokkal. És akkor nézzük, van itt nekünk egy shop is, de itt mi nem nagyon tudunk bevásárolni. Itt lehet fölfejleszteni a fegyvereket. Tankra is, meg helikopterre is. Ugye helikopterként egy Apache-ot irányítunk, tankként, hát nem tudom, hogy mindjárt meglátjátok, nem tudom, hogy éppenség olyan tank létezik-e. Ez ilyen 3 csövű tank, de akkor nézzük meg. Kezdjük a tankkal, mit szóltok hozzá. De nem tudom, egértől ennyire elkezd szaggatni, érdekes. Menjünk először tankkal, nem mondó vagyok. Tehát ilyen 3 csövű tank. Úgyhogy, ja igen, és mindenben fönnakad az a baj a tankkal. Úgyhogy, hát egy kinkeserves dolog már a bázisunkról kimenni. De egyébként egyébként elég jól bírja. Bírja a strapát jobban, mint a helikopter. Lehet váltogatni a fegyvereket. Szóval akkor az nem csak légvédelmi. Milyen sikerül megtanulni dolgokat. Na, ide kell majd beállni, hogy megmentsük a tudósokat. Illetve egyet innen, egyet egy másik épületből, azt mindjárt látjátok is. És be is szállt. Az anyját. Akkor már lejön szét minden, nem?
Érdemes is szétlőni a épületeket, mert ugye kapunk mindenféle power-upot, meg kitüntetést is, és igazából itt az a pénz. A kitüntetések. Meg ugye először. Ja igen, ez kerítés, úgyhogy ezzel vigyázni kell. Hát igen, nem nagyon fogok tankkal menni. Mondom, azt az első küldetést bevállalom tankkal, de a többi az inkább helikopterrel, mert ez ennyi szóval nehéz irányítani, mindenbe beakad. Ezért apad csak könnyebb itt közlekedni. Akkor már lőjünk szét mindent. Mondó vagyok. Egyébként ezt eredetileg T-Rex kollégával akartam megcsinálni. Még tegnap. Tehát tegnap fölvenni. Aztán mára kirakni, de hát technikai dolgok is beleszóltak. Meg az, hogy borzasztóan fáradtak voltunk már, úgyhogy éppenséggel kommentálási képességem sem volt a lehető legjobb, nem mintha amúgy az lenne. Hát bőven alul teljesítettem, úgyhogy azt inkább hanyagoltam. Bocsánatot kérjek a T-Rex kollégától, hogy ezt így utólag egyedül csinálom meg. Na azért mégiscsak jobb, hogyha van még így külső kommentár is úgymond a játék mellé. Legalábbis szerintem. Aha, és oda hogy jutok? Ja, hogy be tudok menni? Ah. De akkor minek akadok meg? A sarkokon? Az érdekes. Nagyon erős kerítés sarkok lehetnek ezek akkor. Na, annyiazon megvan. Az anyját. Akkor most mehetünk vissza a bázisra, ugye, mert most csak annyi volt a küldetés, hogy a tudósokat kimenekítsük. Más igazából nem nagyon. Alapvetően nem rossz tankkal menni, mert sokkal strapabíróbb, de hát mindenbe beakad, meg külön irányítani kell ugye az ágyút. De mondom, tényleg mindenbe beleakad, a saját bázisba is. Hát igen. És kész. Visszahoztuk a saját bázisunkra őket. Úgyhogy én a továbbiakban inkább a pacsal megyek. És csak így megmutatom, hogy van ilyen is. Sokban még nem nézek be, mert szerintem nincs olyan sok költeni való. Chopper. Egyébként lehet itt... csak hogy lehet? Ja igen, vannak is speciális fegyverek is helikopternek. És be is lehet állítani, bár az igazság, hogy én eddig nem nagyon állítottam be ezeket. Hogy van egy csomó slotunk, és akkor azokra beállítani fegyvereket. Majd ezt később megnézzük, hogyha már shoppingoltunk. Hát nézzük meg ezt a szuper népalmot is speciális fegyvernek. Az a baj, hogy már nagyon régen játszottam vele, aztán már a irányítások se mennek úgy annyira jól. Mert azért megvannak persze, de hogy így... na, nincs meg az a jó reakcióm hozzá. Reakcióidőm, mondjuk úgy. Ezekkel már vigyázni kell, mert ezek már bikább védelmi épületek. Így. Szépen szétlövünk mindent. És egyébként most haditúszokat kell megmenteni. POV. Prisoner of War. És akkor már lőjük szét a börtönt is. Igen, az vicces, tanknak először az ágyúját lőjük le, utána a tank az még megy. Az még ott
őrködik. Bárhogy minek. És mint mondtam, a kitüntetések azok a pénzek, úgyhogy azt mindenképpen fel kell venni. Azért is mondom, mert idő után eltűnik ugye a power up, amit így ledobnak a szétlőtt épületeknek, szétlőtt egységek. Úgyhogy ezeket is gyorsan fölvesszük. Amúgy még egyébként egész jól bírja. Nézzük, ez a népalm mit tud. Adjunk napalmot neki. Az szép. Az jól nézett ki. Kilgore lájkolja ezt. Az szép volt. Ajjaj. De bírom, hogy 4 lövésből egy talált előszösen. Te is kapsz egy napalmot, mit szólsz? Szétlett az egészet. Az szép volt. Egy kicsit armor azért megcsapolódott. Nem baj. Úgyis küldetés végén vagyunk. Ja igen, meg a fuel-t jobb felső sorokban nézni kell. Ugye az az üzemanyag. Hát hogyha az elfogy, akkor nekünk annyi lesz. De úgy istenesen. Viszont ha küldetés közben jövünk vissza, és így leszállunk, akkor visszatölti a üzemanyagot. Nem tudom, most mennyire látszódott, egyébként nem figyeltem. Szóval, ha küldetés közben jövünk vissza, és mondjuk nincs fuelos power up, akkor akkor leszállunk, és akkor visszatölti. Tehát ezt érdemes tudni. Valamelyest azért megkönnyíti a dolgunkat. Kaptunk egy csomó fuel-t. És meg az a küldetés, hogy ezeket a radioaktív piktogrammal felszerelt épületeket le kell szedni. Ilyen vegyi tározó vagy valami ilyesmi. Ezekből akarnak majd vegyi fegyvereket csinálni, gondolom, aztán ezt kéne meghiúsítani minél gyorsabban. Most az a feladatunk, hogy ezeket mind leszedni. És aztán később lesz olyan is, hogy ha a radarokat leszeded, akkor az ellenfél kevésbé könnyen talál meg, itt is van. Leszedtem most a radart. Tehát kevésbé könnyen talál meg, gondolom, a tankok főképp. Az igen. A napalm az nem visz, gyerekek. Az tényleg aprít. Meglehetősen szépen. Nem lehet még? Itt van. Szép. Jó. Küldetés megvan, úgyhogy mehetünk is vissza. Egyébként lehet szépen oldalazni is, nem tudom, azt mutattam-e. Ez is hasznos lehet a későbbiekben. Úgyhogy tényleg ilyen végtelenül egyszerű játék, de nagyon szórakoztató. Meg menő basszus, hát 90-es években egy olyan játék, hogy apacsal szétlené bázis, hát ki utasítaná vissza, komolyan. Én gyerekként amúgy is imádtam az ilyen katonai dolgokat. Meg most is imádom. Úgyhogy végső soron, így 26 évesen nem sok minden változott, azt kell, hogy mondjam. Így ami az érdeklődési körömet illeti. Igen, ugyanúgy hadifoglyokat kell kiszabadítanunk. Majd inkább a Mission 2-nél
nézek be a shopba. Egyelőre igazol meg ugye ezekkel a fegyverekkel. Kéne lassan mentenem is. Az irodát le is szedtünk. Azonját az betalált. Ja nem, itt nem megmelegíteni kell, hanem az ilyen túszba ejtő épületeket, a börtönöket szétlőni. Szóval feltételezem, itt valószínűleg már megmelegítették a túszokat. Csak azokat az épületeket meg kell semmisíteni. Legalábbis nem én megmelegítették őket, és nem úgy lőttem szét, hogy hogy már ott voltak szerencsétlenek. Azért az elég morbid lenne őszintén szólva. Meg ennyi szó az céltalan, hogy úgy mondjam. Na. Elég szépen legyalultak az ellenfél bázisát. Csak egy rész van. Hát ahhoz meg használják népalmot, miért ne? Vagy napalmot. És meglehetősen szépen aprít. Azért ezekkel vigyázni kell. Tehát tényleg el lehet mondani, hogy imádom a reggeli napalmszagát. Bocsánat, muszáj volt ezt még egyet ellőnöm. Zseniálisan néz ki. Na. Leszállás. Kész is. Elég jól futottunk most, úgy érzem. És már Mission 2, ez már ilyen havas, nem sivatagos, hanem ilyen havas környezetben fog játszódni. Na nézzük azt a shopot. És mindig akadozik a egértől. Érdekes. Chain Gun-t azt egyelőre nem. Azt nem is nagyon szoktam használni. Rocketset szerintem érdemes fejleszteni. Air to ground, air to air. Tehát hogy levegőből földre, meg levegőből levegőbe. Hát ugye előbb az épületek meg tank ellen főleg jó. De ugye most már lesz ellenséges helikopter is, úgyhogy air to air-t is érdemes szerintem. Tehát arra is érdemes így rámenni most már. De 16 kitüntetés, az mondjuk nem is rossz. Ez egész jól el tudom lőni ezeket a dolgokat. Hát vegyünk egy air to air-t, de hogy az összeset. Purchase. Loaded, nagyon jó. Napalmot nem, mert ugye van szuper napalmunk. De lehet, hogy később évben még fogok vele foglalkozni. Nyomjuk föl szerintem még a Rocketset, ugye amit alapból használok, és akkor ennyi. Done. És akkor mentsünk egyet. Ezt majd ugye a mentés, cool. Ezt nem akartam átélni, mert ez túl jól hangzik. Na, ugyanaz a feladat, hogy ezeket kiiktatni. Ezeket a radioaktív jelzéssel felszerelt épületeket. És vigyázni kell a védelmi épületekkel, ugye, meg ugye ellenséges helikopterekkel, amik feltételezem, hogy Mi-24-esek, ha már ellenfél. Na nézzük. Weapon Bay 4. Akkor nézzük meg, hogy mit tudunk ezen fejleszgetni. De miért van több? Ha többre is ugyanazt lehet nyomni. Ezt mit nem értem.
Chain gun, az világos. Rakéta, az is világos, air to air. De az érdekes, hogy mindegyikre rá tudom rakni igazából. Na mindegy. Szerintem ennyire elég lesz egy Super Napalm. Szerintem menjünk rá inkább a fuelra egy kicsit, mert az nagyon, nagyon gyorsan tud fogyni a helikopternél. A tanknál nem annyira, de Apache-nál annál inkább. Úgyhogy nézzük is meg. Kicsit rámegy a sebességünk is. Tehát most annyi baj legyen. Most egy kicsit később érünk vissza a bázisunkra. Az szép. Elég komoly mennyiséget lő ki, ezt azért hozzátennem. Interceptor. Szerintem most már, hogyha jön legközelebb egy helikopter, akkor azt kéne használni. Azt neked egy napalm. Még egy napalm. De ezt ne használjuk el, mert ez elég felesleges. Aha. Az szép volt. Mondjuk armort azt kéne most szerezni. A chain gun az ezt tudja, tehát hogy nem valami fú de erős. Na, ott van az armor, nagyon jó. Nagyon jó. Az is kap egyet. Mondjuk így, hogy többet lő a rakéta, és hogy több rakétát lő, jobban mondva, hát ennyi szóval hamarabb ki is fogy. A napalm az már egyáltalán nincs. Nem tudom, miért mondom mindig másképp. Egyszer napalm, egyszer napalm, bocsánat. A játékban így mondják, ugye a magyarok meg úgy, hogy napalm. Aztán néha így másképp ragad meg, mint ahogy kéne. Ilyen vegyesen, hogy úgy mondjam. Na, kész a küldetés. Az volt egy katona és kettő is. Igen, most már katonák is lesznek, azok is vigyázni kell. Mondjuk azok nem valami veszedelmes ellenfelek. Mert hogy ők is chain gunnal lőnek, szóval nem egy olyan vészes ellenfél, de azért vigyázni kell vele, mert azok is viszonylag hamar le tudják húzni az életedet, hogyha nem figyelsz. És kész. Na kérem alásan, itt az a küldetésünk. Ó, igen. Most jön egy olyan küldetés, ahol csak a tankot lehet használni. Megint emberkéket kell megmenteni. Hát ez vicces lesz, mert a tankra meg nem tettem semmilyen... csak shoppingoljunk akkor, mert tankra meg nem tettem semmit az égvilágon. Shells. Ja igen, gondolom most megveszem ezt, akkor 3
Dual shells. Akkor nem 3-at, hanem csak 2-t lő. Tehát 2 lövedéket. Vegyük meg, jó lesz az. Az airstrike, az mit tud? Backup. Aha, pont nincs rá pénzem, úgyhogy... Úgyhogy nézzük a tank only küldetést. Becélozni. Távolság ez mit tud? Aha. Nem tudik annyira használhatónak. Ja, be kell küldeni egy katonát, aztán visszajön és fölrobbantja. Az igen. Ez ki van ezt találva? Ah, ott volt egy katona is. Alig vettem észre, ott van még egy. Van a másik bázis. Az ilyen össze-vissza van. Ott volt egy katona, megint nem vettem észre. Hát olyan picik. Na, felakadtam. Az anyját. Most az egyszer észrevettem időbe. Ja, erre van valahol a bázis. Ugye van egy kis radarunk ott jobban sorsorogva. Ezt valószínűleg már észrevettétek. És föl is robban, nagyon jó. Na, mehetünk is vissza már. Tankkal egy év, mire visszaérünk. Én nem tudom mennyi ilyen küldetés lesz, hogy csak tankkal lehet menni, de annyira nem vagyok odaérte, mert egyrészt lassú, másrészt ugye mire beméred az ellenfelet, mire becélzod, és akkor kilövöd, hát az is egy évszázad. Viszont ugye sokkal strapabíróbb is az apat, szóval megvan azért az előnye, de hát én inkább az apacsal nyomulok, hogyha választani kell. Új, atomsilók. Ezekkel vigyázni kell, közben mentünk egyet. Atomsilókat kell kilőni. És akkor még megmenekíteni túlszokat is. Hát ez szép lesz. Super strong hangers. Nem tudok beszélni. Szóval lesznek tankok, amik hangárból lőnek, szóval gyakorlatilag ilyen tankbunker. Jobban védve vannak.
Ez vicces lesz. Tehát ez, itt most mindent kell csinálni. Ez interceptorra kellett volna, mindegy. Most nem sikerült pont úgy megcsinálom azt, amit akartam. Rossz gombokat nyomtam, mindegy. Azt nem akartam. Nem kéne azért ellőni a... Pont időbe. Igen, azért ahogy megyünk a... Megint nem ezt akartam. A rohadt télbe ellőm az összes napalmomat. Nem kéne pedig. Most chain gunnal akarom lövöldözni a katonákat. Aztán van, hogy egyszerűen nincs időm átváltani, mert közben jön egy csomó másik ellenfél, aztán inkább azzal lövök mindenkit. Armort kéne szerezni, mert már eléggé széjjel lőttek minket. Nagyon rá kéne menni erre, hogy minél jobban váltogatom a fegyvereket. Na, igen, az megint semmire nem jó. Armor, nagyon jó. Igen, a szokásos beragadó billentyűzet dolog, ugye? Jaj, de jó. Ez ott vicces lesz. Óriási. Jó, hát ez nem sikerült olyan jól. Hát igen, itt már így kezd nehezedni. Úgyhogy nem tanulod be ezt a oldalazni kell, meg mindent, meg fegyvereket váltogatni gyorsan, akkor ez nehéz lesz. Úgy veszem észre, hogy megmaradtak a leszedett dolgok, szóval hogy már nem kell annyi mindent szétlőni. Minigunnal, hát az is, de relatíve gyorsan le lehet szedni az épületeket. De hát ugye erről a legjobbak a rakéták. Jó, menjünk innen most már. Elég volt. Na mindjárt megnézem, hogy ezzel lehet valamit kezdeni. Amint hogy jobban felszerelni a helikoptert.
Aha. Ezt a elszállgot ki kéne próbálni, de nem most. Most hát vagy lehet, hogy kipróbálom most is. De először nézzük már meg, hogy a fegyvereket. Ja várjál, lehet, hogy megkezdem érteni, tehát, hogyha mondjuk beállítom Weapon Bay 5-öt meg 6-ot R2R-re, akkor abból több lesz, mint a sima Rocketsből. Azt hiszem. De viszont annyira nem szoktam használni, hogy inkább maradjunk most mégis a Rocketsnél. Az összesre. Hát majdnem az összesre, kivéve a egyet, azért legyen R2R is. Super Napalm az maradhat, de elég jó hangzik. Akkor viszont, most így nem változtattunk semmit. Nézzük meg ezt az Airstrike-ot. És akkor az egyiket állítsuk be Airstrike-ra. Nézzük, hogy mit tud. Ha? És egyébként azt vettem észre, ugyanúgy túlszokat kell majd megmenteni. Az igen. Az szép. És itt most spórolunk. Na most ugyanaz történik. Most bement, azt ennyi. Most csak bement, az... Aha. Érdekes. Jó, szétlőni nem lehet, úgyhogy... mondjuk logikus, mert mi katonákban van, akkor már ne lőjük szét. Nézzük már meg ezt az airstrike-ot. Az szép volt. Ajaj. Azt fel kéne venni. Jó. Épp hogy... Most csak annyi, hogy beküldünk egy katonát, aztán... Ja. Más nincs. Nem olvastam föl teljesen a küldetést. Még azt nem árt. Aha, meg kifogytam közben, nagyon jó.
Na, gyere! Gyere, helikopter! Ez. Jó, meg volt ez. Az a baj, már napom is kifogyott. Na! Öcsém. Csávóka nem tud beszállni. Na. Adott napalmat, az mondjuk jó. Most tulajdonképpen mi itt a lényeg? Most vissza kell szállni az összeshez? Interceptor kell nekünk. Csak a helikopterek ellen talán ez a legjobb, az Interceptor. Gyere már ide. Isten áldása. Még menekül tőlem. Aha. Ja, most felrobbantották az összes épületet. És akkor most vissza kell szállni. Világos. Érdekesen van kitalálva. Azért volt itt kreativitás, mindig más küldetés. És hát alapvetően ugyanaz, csak kicsit másképp kell megoldani. Azért az nem az dolog. Na jó van. Szerintem itt leszállunk, aztán én most már elköszönök. Ajjaj. Fuel az meg kezdett fogyni. Igen, ezt érdemes nézni. Hát igen, azért, hogy elég jól legyemtük az ellenfelet. Operation Monsoon Fury. Most ilyen trópusi erdőbe fogom majd játszódni, hogy elnézem. Na, mentünk is egyet. És szerintem most el is köszönök. Majd reményeim szerint fogom még folytatni ezt. Mert mindig is akartam egy végjegyzést csinálni ebből a játékból. És sose vittem végig, mert egy idő után olyan brutálisan nehéz lett, hogy már nem sok kedvem volt vele játszani, de most elhatároztam, hogy majd amikor lesz rá időm, akkor folytatom a végjegyzést, és akkor végigvisszük. Most egyelőre ennyi, eljutottuk a Mission 3-ig. Úgyhogy köszönöm, hogy néztetek engem. Aztán majd találkozunk legközelebb is. Addig is sziasztok! Wow.